Ezen a városházi sárkányok nagyon jól elindultak a versenyen. Most gyönyörűen jönnek elő a 3-as számú hajótlás. Az ESE meg a főtím megy a... 20, nem, középső, a 2-esek, de jól mennek, azt a mindeni, azt a kutyafáját, városházi sárkányok, hajrá, húzz rá, ne hagyd el, húzz rá, menjen, 2-es, ajaj, még egyet, jó, második helyen beérkezett. Harmadik pedig a városházi sárkányok. Mindenkinek gratulálunk! Gratulálunk a győztesnek, a másodiknak, a harmadiknak és a 10-nek is. Mindenki, aki eljött, remélem jól érezte magát. És aki azt gondolja, hogy kicsit jobb érdemet, vagy jobb helyre is szeretne elérni, az jövőre jöjjön el, és akkor újra itt a lehetőség, hogy kipróbálja magát. Mindenkit várunk jövőre is szeretettel. Most pedig eredményhirdetésre kérek majd mindenkit, aki még itt van ott, és a sátor mögé jöjjön, megkapják az érmeket, kupákat, okleveleket, jó szót, bármit. A városházi sárkányok voltak a legjobbak! Ők voltak a legjobbak! Szuper! Csak így tovább! Helyes! Gratulálok! Nagyon jó! Szuper! Én ezt elnéztem. Tehát